Nekem az eredeti végzettségem mérnök, és aztán abban a 90-ben teljesen összeomlott ez a mérnöki piac. Én voltam külföldön, Hollandiában és Németországban, és mindenképpen valami nemzetközi cégnél szerettem volna elhelyezkedni, és 90 nyarán egy HVG hirdetésen találtam meg, hogy Arthur Andersen keres kollégákat, jó angol, jó diploma és jó matematika tudással, és akkor 90 őszén föl is vettek könyvvizsgáló asszisztensnek. Nekem ez az első munkahelyem volt, pályakezdőként. Együtt vettek föl minket 13-unkat. Gyakorlatilag a cégépítkezés elején voltunk, még egy kis irodába, a Völgy utcába, egy kis villába. Hát én azt gondolom, hogy igazából az a módszertan, hogy ugyanúgy megismerjük az ügyfelet, egy kicsit hasonlítva a könyvvizsgálathoz, legyünk nagyon rugalmasak, tehát igazából nem voltunk szoftverhez kötve, bár egy konkrét szoftvert azt kiválasztottunk a könyveléshez, és talán az is, hogy egy teljesen hasonló szervezeti struktúrában dolgoztunk, ami leginkább a könyvvizsgáló csapatra hasonlított, tehát ez a partner, menedzser, senior asszisztens könyvelőink voltak, és minden, a legkisebb ügyfél is megkapta ezt a csapatot, és ez azért nagyon nem jellemző vegyük úgy, hogy a könyvelő szakmára ez a fajta strukturális felépítés. Nagyon sokáig én a minden egyes prezentációnk első szlájdján az Arthur Andersen szerepelt, aztán azt mondták a marketingeseim egy idő után, hogy ez már túl ódivatú, meg a fiatalok már nem tudják, mit jelent ez a dolog. Hát ugye az valószínűleg mindenkinek egy nagy sok volt, ugye, hogy az anyacégünk Amerikában megszűnt létezni. Hasonlóan a többi magyar divízióhoz kerestük a helyünket, úgyhogy mi is tárgyaltunk a többi Big Four céggel, de igazából egyiknek sem kellett egy ilyen viszonylag stabil, de azért alacsony marginú könyvelő cég. Úgyhogy 2002. júniusában ezt a divíziót, ezt az akkor 55 fős outsourcing divíziót akkor egy régi kollégámmal, Andrew Majláttal kivásároltuk és folytattuk ezt a tevékenységet. A cég jelenleg is itt működik Budapesten, jelenleg közel 400 fővel, szintén nemzetközi ügyfeleknek nyújtunk szolgáltatást. Mi örültünk neki, valamilyen szinten egy kicsit követtük, mert a hírek már jóval korábban eljöttek hozzánk, vagy lehetett érzékelni, hogy jönnek. Én amikor elkezdtem az Andersennél dolgozni 90-ben, akkor ez volt a világ legnagyobb ilyen könyvvizsgáló, tanácsadó cége. Most ugye egy kicsit szűkebb portfólióval, ugye adózásjogi és kisebb compliance területtel, de hát ahogy hallom, egy nagyon szép új portfólióval építkezik. Ha tagjai nem is tudunk lenni ennek az újonnan szerveződésnek, mi egy picit más csinálunk. Azt gondoljuk, hogy több területen esetleg egy jó partner cége lehetünk az Andersen Tax & Legalnek.